showman. Mik vagytok parasztok? Mik vagytok? Mik vagytok parasztok? Mik vagytok parasztok? Elnézést, pedig a vélembe már úgy fogalmaz, azt ugye én nem hiszem a lábam, nagyon. Tudom, de mikor kezem önhöz ér, elakad bennem félúton a vér. Ranie! Mi produzione! Ciaie! Mi Nem ismerem önt valahonnan, kedvesem. Járdás királynő vagyok, így ismerhet rendesen. És mivel foglalkozik, ha meg nem sérteni? A legősibb foglalkozást végzem. A kis késő. Barlangrajzokat készít. Én a showman!